ember szívében, mint keresztény, mint Krisztus követő ember a hétköznapi életben. És a harmadik gondolat a kisközösségekhez, ezt Gyökösi Endrénél olvastam, szép a színek sokfélesége, de csak harmóniában van által a nagy egész. Hogyan lehet ezt a harmóniát megteremteni és elvégíteni? A fogalmat azt hiszem, hogy nagyon fontos tisztázni. Akkor, amikor valamikor a 60-as években elindult és megjelent az egyházban ez a tendencia, sokan felismerték azt, hogy az egyháznak közösségé kéne válni, és nem egy masszává, akkor nevezték el ezeket kis közösségeknek. Ez akkor egy, mondhatnám itt, hogy munkafogalom volt. És mivel nem sok volt belőle, és nem sok fajta volt belőle, ezért ahol 10-15 ember egy közösséget alkotott, azt elnevezték kis közösségnek. És nem volt belőle rengeteg, a plébániák töredékén volt egyáltalán ilyen fajta alakulat, hogy az embereknek egymással rendszeres, folyamatos, Krisztusban való kapcsolatot legyen. Én ezt most, ezt a kisközösség fogalmat, ezt azért tenném félre, mert mint fogalmat, mert minden egyházban, minden plébánián sok-sok kis közösségnek kéne működni. De ezt most már nem nevezni mit, hogy kis közösség, mert és az élet ezen múlik, hitel. Tehát szükséges, és csak a közösségekben mutatkozik meg az élet. Az egyén, az Krisztushoz kötődik a hit és a személyes elkötelezettség által. Ez elvileg meg kéne hozni a keresztségbe. Vagy később mondjuk az Eukarisztiánál, amikor elkötelezem magamat az Eukarisztiában Krisztussal, ez a kapcsolat az egyén és a Krisztus között létre kell jönni. Ez nem egy. Utána van az, hogy az egymással való kapcsolat. Viszont az egymással való kapcsolat az olyan értelemben korlátozott, hogy lehetetlen bizonyos számnak, tagnál többel élő személyes kapcsolatot megélni. Ezért a legkülönfélebb tereken azért próbáltam ezt itt mondani, hogy minden területen kéne alakulni azoknak a közösségeknek, ahol a Krisztusban egymásra figyelés és az élet. És ez tovább fog terjedni, mert itt az egyháznak van egy létformája. És ezt mondja a zsinat is, és ezt mondja a szentek is, hogy az egyház létformája a közösség. Azért akartam ezt a kis közösség formát innen kitenni, mert úgy tűnne, mintha itt a kis közösség az valami speciális dolog lenne, és azon áll vagy bukik. Nem, magának közösségen áll vagy bukik minden, és hogyha nincs ez a közösségi jelleg, akkor nincsen élet. Hát emiatt mondom azt, hogy közösség nélkül biztos, hogy nincs egyház. Hogy ezt minek nevezzük, de gondolj bele, hogy mit tudom én, az a 1600 ember, aki ott eljön templomba Gödöllőn, hogy tudna egymással közösséget megélni 1600 ember? Jó, hogyha egymást ismerik arcról, mondjuk, köszöntik egymást, meg ilyesmi, de nem tudnak ők együtt lenni. Hát le kell bontani kisebb egységekre, ahol viszont tudnak már egymásban élni, és tudnak összejönni, két hetente, hetente ahol tartozik, hogy ki milyen módon. Így lesz belőle élet. És ezt az életet hozzák és osszák meg egymással, és ebből táplálkoznak ezeknek a úgynevezett terminológia kis közösségeknek. Folytonosan egymással is kapcsolatba kell lenni. Tehát rengeteg olyan fórumot kell biztosítani, amikor ezek egymással is találkoznak, nem elszigetelt, mert megint nem jó, hogy elszigetelődnek. És nem is tudom, mit mondtam, mondtál itt mondjuk kérdést, amit most elfelejtettem. Harmónia. Harmónia is fontos. Na, de előtte volt valami még, amire nem válaszoltam. A vers elején. Van szabályzata. Ja, igen. Igen, a hajújjár. Ez a plébánosnak a feladata. Én megint saját tapasztalatból mondom, hogyha valaki ilyen a micsodában jelenlevő között nehogy véletlenül megsértődjön, alakult ott nálunk valamiféle ilyen, nincs a pontos neve, Szűz Mária szeplőtelen szívének szeretetlen mozgat.
mondták, hogy imádkozni, megengedem-e, miért ne engedmények, hogy imádkozzanak, persze, hogy szabad imádkozni. Olyan vallásos elnevezés, hogy a Szűz Mária Szentlőben a szívének szeretett lánge. Kicsit gyanús, de hát mégis. Na most a probléma ott van, amikor most akarnak valami előadást csinálni minden, és hát csináltak egy kis plakátot, vagy meghívót, vagy nem tudom micsodát, hogy propagálják ezt a Szűzban a Szentlőben a szívének szeretett lánge. És adtak egy picike kis brossúrát, ami így összehajtogatva, nem tudom mekkora. Nézem, elő van eretnekségektől, de tényleges eretnekségektől. Van beli éhetetlen dolgokkal. És akkor mondom, és én ezt beengedtem, és én... Úgyhogy most, a holnapi nap, a vezetőjét szépen bekérem, és ez a plébánosnak a felelőssége. Hogyha valahol észreveszik, hogy eltért az iránytól, az egyház irányától, az egyház irányáért a plébános a felelős. Hogyha eltért, akkor neki ott nagyon határozottan kell odalépni, mert az egésznek együtt kell haladni. Mindenkinek van egy kicsi sajátossága, mert nyilván egy baba-mama klub más lesz, mint az idősek klubja. Hát nyilván másképp tudják élni az életüket. Viszont mindegyiknek egy irányba kell haladni a maga módján. És hogyha valaki letér az egyház által mutatott a Krisztusi útról, akkor azt azonnal nagyon határozottan föl kell kínálni, hogy vagy visszatér a Krisztusi útra, vagy holnap kezdve nem katolikus. És ezt neki el kell dönteni, mert végül is már mehet ki, ahol tanuljának is, vagy akárhova, de ez az ő szabad döntése, de nem katolikus. És ezért a plébános a felelős, és itt nyilván, hogy kell egy nagy rugalmasság, szeretet legyen, mert hát nem rögtön azzal kezdünk, hogy exkommunikáció, hanem anatéma szik, meg nem tudom micsoda, hanem a szeretetnek a vonalán föltárni, hogy nem vették ezt észre, hogy itt eltér. Tehát gyertek vissza. És ez nyomon kell követni, ezért kell a plébánosnak folytonos kapcsolatban lenni a közösségekkel. Ez nem úgy van, hogy alakult a közösség, aztán mindenki megy, amerre akar, aztán időnként botrányok vannak, na akkor megnézzük, hogy miért van botrány, nem, állandó kapcsolatban lenni a közösségekkel, mert ő a felelős, ő tulajdonképpen a kormányos. Neki kell lenni a kormányosnak, a többiek pedig együtt, hogy a hajó menjen. Van a vitorlamester is, meg mindenfajta. A pap és a közösségek viszonya. Na feláros. Az ideális viszony a plébános és a közösség vezetői között. Ugye a pap az Krisztus személyét képviseli, és nem azért, mert bűntelen, mert én is bűnös vagyok, hanem mert az egyház felszentelt megbízottja. Hogyan lehetne tudatosítani, én azt hiszem, hogy kiemelt, de a Péter atya az előbb mondta az előadásban speciális, szerepét a közösségeken belül, még akkor is, ha nem tagja a közösségnek. Hogyan leszek én mondjuk nem vendég, vagy nem is tudom, hogy mondjam, egy kis közösségben, hanem a pap. Hogyan tudatosítjuk ezt az embereket. Köszönöm szépen a figyelmet, a kérdések lehetőségét, és elnézést elfelejtettem bemutatkozni. Roli Robert Márc, Deákán. Nyilvános a pap az ezzel a speciális szerepével szolgálja az egész közösséget, ezeket a kis közösségeket is. Tehát először is neki lélekben ezeket a közösségeket szeretni és befogadni kell a szívébe. Örülni kell, hogy vagytok. És az együtt örvendezés módján megyek ki, nem leszek mindegyiknek úgy a tagja. Miért? Mert ezek különféle karizmák. Én nem ezer karizmának leszek a tagja, hanem vagy egynek, vagy lehet, hogy éppen egyiknek se leszek úgy tagja ezeknek a karizmáknak, vagy kisebb közösségeknek, de mindegyikben ott vagyok a szívemmel, meg ott vagyok azokon keresztül, akikkel viszont, mint közösségcsoport vezetőként rendszeresen foglalkozom. Tehát én bennük élek, és köztük élek, és ezért, mint egy minden ütőjére rajta tartom a kezemet, és mindegyiket érzékelem, hogy hogyan és miként működnek, és ahol a legkisebb probléma van, ott rögtön megyek segíteni, nem rendet tenni, hanem segíteni,
És ezzel a szeretettel, hogyha a pap hordozza ezeket a közösségeket a szívébe és a konkrét tevékenységbe, mert a vezetőikkel rendszeresen találkozik, akkor valójában tagja lesz, ott lesz, ha talán csak fél évenként megy el valamelyikbe azért, hogy együtt örüljünk, jaj, de jó, hogy vagytok, múltkor is láttam, hogy csináltátok ezt meg azt, de jó, viszont kérlek benneteket, hogy mindig előbb szóljatok, hogy mit csináltok, hogy ne utólag tudjam meg, mert akkor ez nem család, a családban általában mindent előre szólunk, megbeszélünk, egységet, hogy ne egymás rovására csináljuk a dolgokat, hogy egy szombatra szervez mindenki összejövetelt, és az emberek nem tudják, hogy akkor most hova menjenek. Tehát a papnak egyfajta olyan központosító, egységesítő szerepe van, hogy benne legyenek egyek ezek a közösséget, és ezért neki nem csak ismerni kell őket, nem csak a szívébe hordozni, hanem a tevékenységüket és egy kicsit koordinálni úgy, hogy a felelősökön keresztül állandóan képbe legyen. Így tudja szépen, és nem neki kell mindent csinálni, és mégis mindenről tud, és mindennél tud segíteni is. Ez teremti meg a harmóniát. Ha pedig is ilyen előfordulhat, hogy egy közösség úgy gondolja, hogy ő egyházközség feletti, egyház feletti, Isten fölötti, ilyen is van. Hát akkor azt közölni kell vele, hogy sajnos téged. És nem Isten fölött, sem egyház fölötti, de még nem is plénámia fölötti. Hát akkor nem az egyházat szolgálja, tehát gondolkozzon el rajta, de jó, hogy tényleg nem jut el a dolog. Megint csak szeretném hangsúlyozni, hogy otthon ezt vigyétek tovább ezt a témát, és igenis beszéljetek róla. Mert az egész témakörről, ami hétköznapi életünk ismeretében mondom azt, hogy minden bajunk forrása egyházban is, Magyarországon is, Európában is, hogy nem beszélünk egymással. Tehát ezek a különféle karizmák valahogy kialakulnak, innen is onnan bejöttek a magyar egyházba ezek a nagyon szép lelkiségi mozgalmak. De egyik se tartsa a másiknál magát különnek. Mert csak akkor leszünk katolikusok. Ha Isten ajándékának tartjuk, de tiszteljük egymásba. És a másik pedig, hogy ne sajnáljátok az időt, hogy találkozzatok egymással. Tehát a plébánosnak éppen ez a dolga, hogy meghívja őket, hogy találkozzanak, tudjanak egymásról. És megint csak visszatérek oda, hogy egészen konkrét módon a vasárnapi szentmise a találkozás szent, megszentelt helye. Tehát én ugye mondtam azt, hogy hát, hogy éljük át azt, hogy mi egy eukarisztikus közösség vagyunk. A keresztségben is nyilván, hát ugye ezt is szeretnénk fölértékelni jobban, tudatosítani. Na de amikor ott vagyunk a vasárnapi szentmisén, egy kenyérből részesülünk mindnyájan. Nekem nagyon tetszik a második Jánosnak, vagy a boldog második János Pál pápának ez a gondolata, hogy ahogy a szűzanya élő tabernákulum, mi is élő tabernákulumokként megyünk a mindennapi életünkbe. És hogy örüljünk egymásnak. Na, mindjárt befejezem, csak hogy egy kicsit más irányba is tereljük a mai beszélgetést. Úgy néha, nem sokszor van erre alkalma, Mátyás királyként azért bebelátogatok egy-egy templomi közösségbe. Nem olyan régen volt egy élményem, három templomba is elmentem, és a méltani lehetőségek szerint a legtávolabb ültek a templomba egymástól. Ez nem vicc akar lenni, hanem sajnos egy valóság. Egyik templomba voltak 20-an, a másik templomba 30-an, egymástól minél messzebb. Na hát, ez nem hiszem, hogy közösség. És ezen gondolkozzatok megint, hogy egészen konkrétan, hogy tudjátok ezt feloldani. Drága Fila Béla professzor úr, aki
szerettem volna, eljött volna a zsinatunkra, csak kértem, ő betegen, ott van Szegeden papi otthonban, ez a mit üzensz haza a pászra, a zsinatunkra? És mondom, egyet legalább. És mondja, tanuljátok meg a gyülekezés szertartását. Ne idegenként jöjjetek a vasárnapi misére, hanem várjátok egymást. Örüljetek egymásnak. Nem tudunk, mert egy nagy egyházközségben, Gödöllőn vagy itt, hát Vácon is, ugye több közösség van, nem ismerheti mindenki egymást. Na de hát, ha vasárnap templomba jön, akkor nyilván azért jön, mert ő Krisztus szeretetével jön. Hogy mosolyogjatok egymással, kezet fogjatok. Te kérdezzétek meg tízszer is, hogy ne haragudj, tényleg hogy hívnak már, hogy a vonaton is észrevegyük egymást. Olyan boldog voltam most napokban, hát ha csak vászok testre megyek, vonattal utazom, jövök hazafelé, jön a kalauz, kérem a jegyeket. És ott csak meglátok, ja, dicsértessék, kisbők atya, köszönöm. Végig ment a vonatunknál vissza, hogy egy kicsit beülhetek. Hát olyan boldog voltam, mert mi összetalálkozunk. Hát merjétek megszólítani egymást. Akár mele jártok, hogy az üzletben észreveszitek egymást a benzinkútnál, vagy akárhol. Hát, hát összetartozunk. És utána aztán hát persze a rendszeres kapcsolatokon keresztül hát építsük. Hát ez a mi álmunk, hogy mi ebben a beteg, elidegenedett világban, hát mi mutassuk meg, hogy mi összetartunk. Na jó, nem akarok. Na, tessék, lehet kérdezni tovább. Világiaknak a lehetőség. Gyere, gyere, gyere. Köszönöm. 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 Tamás vagyok, és Alsógödről jöttem. Egy kérdésem volt, hogyan oldhatja meg a közösség a vezetők nevelését, hogy általuk új közösséget jöhessenek létre, és a közösség élménye leszen el a nagy létszám veszélyét. Nagyon jó, köszönjük szépen, remek. Már csak ez is érdemes volt, hogy eljöttél. Nem véletlenül kezdtük el már évekkel ezelőtt Mária Pestnyőn a közösség vezető képzését. Hát kifejezetten a család közösség vezető képzését. Tehát ilyen is van már. És fontosnak érezzük, hogy ezt is tanulni kell, hogy ez, hogy itt ül hátul a doktor úr az utolsó helyen, Szűcs Barnabás doktor úr, hát neki a Jóisten ezt karizmaként adta, hogy akár merre megy, Júlikám, jössz este? Hát hogyne, Pistám jött, és akkor mindenki megy utána. Hát ezt nem tudjuk, hogy ő hogy csinálja, de neki ez a karizmája. Többieknek meg kell tanulni. Tehát van ilyen, igenis, ez megint a plébánosoknak a feladata, hogy erre, arra meghívjon embereket, küldje tovább. Tessék! Így az enyém így már picit el is veszett, mert szinte erről szólt az egész előtte levő felvezetés és Péter atyának is a tulajdonképpeni prezentációja, de azért mi föltennénk konkrétan a kérdést, ezt gondolom minden közösséget érint, hogy mit lehetne azért tenni konkrétan, hogyha egy új keresztény család, egy új arc, új embereket jelennek meg a Szentmisén, a templomban, a környezetünkben, akkor ők tényleg konkrétan bekapcsolódhassanak az egyházközösség és valamelyik kis csoport életébe is. Tehát, hogy azok a meglévő magok, amik itt szó volt, azok tényleg befogadó közösségé váljanak, és tényleg kifelé is közvetítsék azt a szeretetet, amit már egymás felé tudnak, mert hát hisz vannak közöttünk kevésbé bátor, tehát zárkózottabb emberek is, tehát, hogy mi szólítsuk meg őket, tehát itt konkrét tennivalóról lenne már szó. Köszönöm.
ahhoz, hogy el lehessen kapcsolni őket és meg lehessen hívni, ahhoz kellenek már élő közösségek. Nagyon sok helyen az egyik probléma az, hogy még nincsenek megfelelő élő közösségek, és ezért nem lehet hova meghívni. Mindjárt fogok egyébként erre válaszolni, csak az az első lépés, amit itt mondtam, az azért lenne nagyon fontos, hogy az első egy-két közösség olyan legyen, ahova szinte bárkit be lehet hívni. Tehát egy olyan bibliakör, vagy egy olyan felnőtt katekézis, ami nem speciális, mit tudom én, házasoknak, vagy felnőtt fiataloknak, vagy nem tudom minek szól, mert oda nem tudok akárkit hívni. De egy általános bibliakör, vagy egy általános felnőttitan, ha ez élő közösségként működik, oda már szinte akárkit behívhatok, mert, és nyilván olyan kell legyen, hogy ez be is fogadja. A másik, ami most már konkrétan a kérdésedre való válasz, hogy saját tapasztalatomból mondom, másként is lehet csinálni, tehát nyilván, hogy mi ezt így próbáltuk, illetve nem próbáltuk, csak hanem működik, hogy nem tudom, végül is én nem tartom olyan nagyon számon, hogy hány közösség van, mert már nem tudom nyomon követni, de minden közösség valamelyik misén be van osztva, hogy azért a Szent Miséért ő a felelős. Itt általában ezek az emberek egymást arcról mindenki ismer mindenkit. Személyesen nem, de arcról igen. Most amikor egy-egy közösség felelős azért a Szent Miséért, akkor nem csak ők olvasnak föl, hanem ők azok, akik az előcsarnokban ott vannak, rámosolyognak, és örömmel fogadják a belépőket. És rögtön észrevesz, hogy olyan jön, aki még nem volt. Hát, jaj, de jó, hogy itt vagy, honnan jöttél? És nem az, hogy itt, hanem nagy örömmel való fogadás, hogy téged még nem láttalak. Gödöllői vagy. És akkor mit tudom én, kiderül, hogy is a Szegről jött, vagy mit tudom én. Mert most éppen ez a mise volt jó. Jaj, de örülünk, gyere, még be is megy el a templomba, mondja, hogy itt van üres hely, ne az utolsó sorba ülj le. És ha pedig Gödöllői, hú, és mikor költöztetek ide? És, tehát ott elkezd rögtön beszélgetni vele, és rögtön fölveszi a kapcsolatot, és nem ront ajtóstól a házba, nyilván, mert nem az lesz, hogy akkor figyelj, kedden este kis kihazudik vagy. De fölveszi a kapcsolatot, és érzi azt az illető, hogy na, itt azért otthon van, itt azért fogadták őt, itt azért örülnek neki, és mikor legközelebb jön, és egy másik csoport tagja találkozik vele, mert mondom, minden is ilyen más csoportok, azok, akiket folyamatosan be vannak osztva, mit tudom én, két havon kérti, vagy milyen váltásba körülbelül egy-egy csoportra sor. De a másik se fogja még akkor ismerni, ő is megszólítja ugyanezzel a kedvességgel, és egy idő után azt veszi észre, hogy én mindenkinek ilyen fontos vagyok. És megtalálja majd a helyét, hogy hova integrálódjon be, mert hát nyilván, hogy érdeklődési kör, állapot, korosztály, sok mindentől függ az, hogy